Hello, Magyarország. This is Terry O'Quinn, John Locke, Lost. Mindig alig várom, hogy kezdődjön a forgatás, mert mi magunk is csak akkor tudjuk meg a titkokat. Újra előkerültek az eltűntek. A világszerte nézettségi rekordokat döntő Lost szereplői most a 3. évaddal térnek vissza a képernyőre. Ebben a szériában sok minden újra fényderül, én magam is nagyon várom. Ez nem a maguk szigete, hanem a miénk. A modernkori hajótöröttek története ugyanis pontosan ott folytatódik, ahol az előző széria befejeződött. A szigeten töltött 67. naptól, amikor is végső összecsapás készül az őslakosok és a túlélők között. És az úgynevezett többiekről is több titok kiderül. Az izgalom pedig, ha még lehet, fokozódik. Még mindig sok kaland lesz, rengeteg rejtély és titok lappang. A szereplők pedig a sorozattal egy csapásra világsztárok lettek. Néhányukkal a Focus Londonban találkozhatott. Tapasztalta már a saját bőrén, hogy mennyire népszerű a sorozat? Vannak rajongói? Mi Hawaiion eléggé elszigetelten forgatunk, de a múltkor Monte Carlóban jártam, és egyszerűen sokkolt, hogy odajöttek hozzám az emberek, és ismerték a sorozatot. Még ott is. Az új széria ugyanúgy Hawaiion készült, mint az előzőek, ezért szinte minden szereplő családostul oda költözött. De még így sem volt könnyű elviselni az extrém körülményeket. Az egyik nap a forgatáson egy mezőn kellett fel alá futkároznunk egész álló nap. Olyan forróság volt, hogy rosszul lettem. Egyszerűen, mintha csak részeg lettem volna. És bármilyen hihetetlen, maguk a szereplők sem tudtak semmit arról, hogy mi lesz akár a következő részben. Ráadásul emellett szigorú titoktartási szerződés köti őket. Nem mondhatok el semmilyen titkot, nem akarom, hogy a karakteremet hirtelen a forgatókönyvíró megölje a sorozatban. Amikor megkapom a következő pár oldalt a forgatókönyvből, a feleségem minden alkalommal ellopja és bezárkózik vele a fürdőszobába, én meg csak üvölteni tudok vele, hogy ne. És hogy végre sikerül-e a menekülés a természetes börtönből, az péntek esténként kiderül.